Sziasztok! Az egész úgy kezdődött, hogy kinéztem magamnak ezt a mintát, ami úgy találtam meg végül is, hogy Leipnir. Kinyomtattam, és egy kicsit kiszíneztem a mintáját, hogy egyértelműen legyen nekem, hogy a sárga sorok a simák, a kék sorok pedig a fordítottak. Ezzel számomra csak az volt a baj, hogy én teljesen fordítva csinálok kb. Minden szemet és minden ráhajtás és mindent, mint az átlag. Ezért készítettem ezt a videót, hogy hát ha másoknak is segít, akik alapvetően hátsó szálon kötnek. Először is megmutatnám az alapöltéseket, ahogy én csinálom, tehát alapvetően hátsó szálason, és tehát ezeket a simákat, a fordítottakat, a ráhajtásokat, a szélszemeket, illetve a jobbra és balra dőlő két szem összekötéseket, ezeket külön-külön meg fogom mutatni. A sima, illetve a fordított jobbra-balra dőlést. Tehát először is kezdjük azzal, hogy én hogy is csinálom ezeket a bizonyos szemeket. Általában egy csomóval szoktam kezdeni az elejét, tehát egy egyszerű csomóval, így, de most, hogy szét tudjam bontani, ezért csak egy hurkot csinálok. Tehát első szemnek csinálok egy hurkot most. És akkor kezdjük. Én úgy szoktam elkezdeni a kötést, hogy tehát hátsó szálon dolgozok alapvetően, tehát a hátuljába dugom be a szemnek a tűt, fölülről lefelé elől hurkolom át a fonalat, és ezt egyszerűen ráhúzom a tűre, a másik tűre. Na most bemutatásnak elég lesz 6 szem is. Fordulni és szélszemet csinálni is úgy szoktam, hogy lekötöm az elején és a végén is a szélszemet, mert szerintem úgy szebb. Tehát amikor fordulok, akkor is fölülről lefelé elől ráhurkolom, csak most már leszedem a szemet. És így most egy sima sorral megyek végig, tehát nálam a sima az azt jelenti, hogy előről hátrafelé a hátsó szálba dugom bele a tűt, föntről lefelé ráhurkolom a fonalat, és most így haladok végig ezen a soron. Tehát a hátsó oldalába öltök bele, föntről lefelé ráhurkolom. Ez nálam a sima. És az utolsó szem ugyanígy. A fordított úgy néz ki nálam, ugye, hogyha hátsó szálon dolgozunk a simával, akkor hátsó szálon kell a fordítottal is, úgy fog jól kinézni. Tehát a szál elől van a fordítottnál, megint csak a hátsó oldalát nézzük a szemnek, és nem előről, hanem a fordított irányból dugjuk bele a tűt, és hátra kanalazzuk a fonalat.
És a szélszem a fordított soron is ugyanúgy fordított, mint a többi szem. Tehát ez volt a sima és a fordított az én verziómban. Látszik is, hogy így nem csavarodik meg a szem. Tehát, hogyha mind a két, tehát ha a simát és a fordítottat is a hátsó szálon csináljuk, akkor nem fog megcsavarodni. És akkor most megmutatom, sima sor jön, tehát a sima balra, illetve jobbra dőlést. A szélszem megint csak egy egyszerű sima. Lehúzzuk. És aztán, hogyha azt akarom, hogy balra dőljön, először csinálok mondjuk egy ráhajtást, csak hogy megmaradjon a szemszám, mert ugye kettőből egy szemet fogunk csinálni, tehát ráhajtottam egyet, ugyanúgy fölülről előre lefelé. Tehát balra dőlésnél ugyanúgy, mint hogyha simát kötnénk, csak egyszerűen két szembe szúrunk bele. Ugyanúgy ráhajtjuk a szálat, és áthúzzuk. Látszik is, hogy ez így balra dől. Hogyha azt akarjuk, hogy jobbra dőljön a sima kötésünk, akkor pedig innen fogunk beleszúrni ebbe a két szembe. Így. Mutatom még egyszer, tehát így haladunk ebbe az irányba, és innen szúrunk bele a két szembe. Ugyanúgy hurkoljuk át a fonalat. Így. Csinálunk egy ráhajtást, hogy megmaradjon a szemszám, mert ugye kettőből egyet csináltunk, és a szélső megint legyen egy sima. Tehát látszik, hogy az elsőnél balra dőlt a szem, a másodiknál jobbra dől a szem. Ezekből a ráhajtásokból lesznek a lyukak. Most megcsinálok egy fordított sort, hogy jobban látszódjon utána majd, hogy a fordítottak hogy dőlnek. Tehát most először csinálok egy egyszerű fordított sort. Tehát kezdjük. Egyszerű fordítottak. A ráhajtást is egyszerű fordítottan kötöm le. Hoppá. Tehát a ráhajtást ugyanúgy, mint a többi fordítottat. Tehát itt már szépen látszik, hogy megvan a jobbra-balra dőlő sima szemünk, és le vannak kötve a ráhajtások, amikből keletkezik egy lyuk. Most megcsinálok egy egyszerű sima sort, tehát a szélszem ugyanúgy, mint a többi szem, sima. És akkor most megmutatom, hogy hogy jön az ki, hogy a fordított soron is meglegyenek a jobbra, illetve balra dőlések. Ez itt
azért csalós, mert a színén néz ki így. Tehát nem a fordított soron magán fogjátok így látni ebben az irányban a dőlést, hanem hogyha visszafordítjátok a színére, akkor látszik jobbra, illetve balra dőlőnek. Tehát először szélszemnek csináljunk egy fordítottat. Ugye hátulról szúrjuk bele a hátsó lúbba, és átkanalazzuk a fonalat. Tehát, hogyha azt akarom, hogy a színén jobbra dőljön, akkor csinálok egy ráhajtást, hogy a szemek megmaradjanak azért. Tehát elől van a szál, és így szúrom bele a tűt. Tehát elől van a szál, és így elől megy bele a tű a két szembe, és úgy kanalazom át a szemet. Mutatom a színét, lehet látni, hogy ez jobbra fog dőlni így. Hogyha pedig azt akarom, hogy a színén balra dőlő legyen a fordított kötésem, akkor hátul fogom, de nem így, mert így ez a sima szem lenne, hanem ebből a másik irányból, tehát innen erre fogom ezt a két szemet fölvenni. Tehát innen szúrok bele ebbe a két szembe. Ja, igen, csak ugye erről ne feledkezzünk meg, hogy a szál elől van. Tehát fordított soron dolgozunk, a szál elől van. Tehát innen szúrunk bele a két szembe, és úgy kanalazzuk hátra a fonalat. Így. Csinálok egy ráhajtást, hogy megmaradjon a 6 szem, és aztán egy sima fordítottal fejezem be a sort. Márhogy egy egyszerű fordítottal. Bocsánat, hogy állandóan sima fordítottak akarok mondani, de hát ugye a magyar nyelvben ez van. Tehát egy egyszerű fordítottal befejeztem a sort. És hogyha most megnézzük, akkor itt van a jobbra, illetve balra. Tehát a jobbra, illetve a balra dőlő fordított. És a két ráhajtás miatt megmaradt ugye a szemszám. Tehát itt 2-ből egyet csináltunk, itt 2-ből egyet csináltunk, tehát hogy megmaradjon a 6 szem, ahhoz kellett a 2 ráhajtás. És nem mellesleg ezekből a ráhajtásokból lesznek a lyukak. Csinálok még rá egy sima sort, hogy jobban látszódjon. Tehát megcsinálunk egy egyszerű sima sort, a ráhajtásokat is pont ugyanúgy kötjük le, mint hogyha szem lenne. És ezzel megtanultuk tulajdonképpen az összes mintát, ami kell ehhez, illetve valószínűleg bármelyik kötés mintához. Tehát a jobbra-balra dőlő simát és a jobbra-balra dőlő fordítottat, valamint a ráhajtásokat, és mondom én szélszemnek ugyanúgy simát, illetve fordítottat kötök, nem egyszerűen átemel a szemeket. Tehát ezek az alapok. És akkor most jöjjön a tulajdonképpeni
minta a Gleipnir. 16. sorral vagyok meg eddig. Tehát most a 17. sor jön. Igazából a minta megengedi, hogy bármelyik sorral kezdjünk. Tehát annyira... Tehát az, hogy most, hogy az első sor ebben a mintában éppen ott kezdődik, ami az egyik úgymond levélmintának a fele, tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy hol kapcsolódunk be. Úgyhogy én most emiatt nyugodt szívvel a 17. sortól fogom kezdeni. Szóval 17. az egy sima sor, látjuk, tehát innen haladunk végig errefelé, mégpedig szélszem, 2 sima, ráhajtás, egy balra dőlő 2 szem összekötése, ráhajtás, 4 sima, megint 2 szemet balra összekötünk, 5 sima, ráhajtás, megint 2 szemet balra összekötünk, és szélszem. Tehát mint mondtam, én szélszemnek is ugyanúgy lekötöm, nem csak átemelem a szemeket. Tehát egy szélszem megvan, 2 sima jön. Egy sima. 2 sima. Ráhajtás. 2 szemet balra dőlve összekötünk, ami ezt jelenti. Aztán még egy ráhajtás. 4 sima. A 4 sima után megint egy balra dőlő ráhajtás. Öt sima. Ráhajtás. Megint 2 szemet balra dőlve összekötünk. És a szélszem nálam megint csak egy sima. És jöhet a 18. sor. Itt is a szélszem nálam egy fordított, mivel fordított sorban vagyunk. Tehát fordított. 2 fordított. Ráhajtás. Jobbra dőlő 2 fordított összekötve. Két fordított.
Aztán egy balra dőlő, két fordított összekötve, négy fordított, ráhajtás, három fordított, ráhajtás, és jobbra dőlő, két fordított összekötve. És az utolsó szám, mivel fordított sorunk van, ezért egy fordított. Ez volt a 18. sor. Tizenkilencedik újra egy sima sor lesz, tehát innen indítjuk, szélszem, ami sima, két sima, ráhajtás, összekötünk kettőt balra dőlve, így, két sima, ráhajtás, négy sima, megint kettőt balra dőlve összekötünk, három sima, ráhajtás, megint kettőt balra összekötünk, és az utolsó szem sima. Huszadik sor. Megint csak szélszem, két fordított, tehát a szélszem az ugye fordított, és még egy, két fordított, ráhajtás, jobbra dőlő,
két fordított, aztán egy balra dőlő, két fordított, összekötve, négy fordított, ráhajtás, öt fordított, ráhajtás, jobbra dőlő, két fordított, és a szélszem, egy fordított. Huszonegyedik sor. Ugye innen indítjuk, szélszem, két sima, megint csak, ráhajtás, balra kettőt összekötünk, négy sima, megint balra kettőt összekötünk, három sima, ráhajtás, két sima, ráhajtás, megint balra kettőt összekötünk, és a szélszem sima. Huszonkettedik sor jön, szélszem, két fordított, azaz fordított, egy fordított,
két fordított, ráhajtás, kettőt, jobbra összekötünk, egy fordított, egy ráhajtás, két fordított, kettőt balra dőlve összekötünk, hat fordított, ráhajtás, jobbra dőlő, két fordított, fordított. Tehát ez volt a 22-es sor. És tulajdonképpen látszik is, ahogy alakul szépen a mintánk. Szóval tulajdonképpen végigmutathatom az összes sort, de szerintem ennyi alapján már meg lehet csinálni. Tehát egyszerűen csak amikor a 24. sor végére érünk, akkor el kell kezdeni újra az első sor elejével. És ez a minta ismétlődik így, tehát ez maga az ismétlendő rész, és ez az egyik széle, ez a másik széle lesz. Tehát akármennyi ismétlődést egymás mellé lehet rakni, plusz a két széle. Tehát ez most így azért 19 szem volt, mert hogy a 13 repeat, plusz egy a széle az 14, plusz a másik széle 5, az így 19. Tehát, hogyha végére érünk a 24 sornak, akkor kezdjük előről az elsőt.